Gábor útja ezúttal az észak-amerikai kontinensre, azon belül is a világ második legnagyobb országába, Kanadába vezetett. Területe csaknem 10 millió négyzetkilométer, nagyjából 107-szer nagyobb Magyarországnál, viszont lakossága csupán 4-szerese hazánkénak. Területe akkora, hogy 6 különböző időzónán ível át, miközben vad, érintetlen tájai sok helyen ma is az ember nyomától mentesek. Egy ország, ahol a távolságok mérhetetlenek, az élmények pedig felejthetetlenek. A fárasztó repülőút után további 4 órányi autóút várt ránk, hogy eljussunk a horgászat helyszínére, a Lake of the Woods tóhoz. Utunk során érintettük Kanada hosszúsági középvonalát, ahol egy emlékművet állítottak ennek jeléül. Fort Garry, vagy a William erőd, vagy a Vörös folyó mind-mind történelmi helyek, erődök Kanada korai gyarmati korszakából. Egy tábla, ami több 100 évet ölel fel. Üdvözlünk Ontarióban, Kanada legnépesebb tartományában és gazdasági központjában. Ontario híres a nagy tavakról, a Niagara vízesésről, de itt található a legnagyobb város, Toronto, vagy épp a főváros, Ottawa is. Kanada területének 8%-át vizek borítják, ami hazánk területének csaknem a 10-szerese, ezért nem kell meglepődni, ha úton útfélen tavakat, folyókat lát az utazó. Ez már a mi tórendszerünk. Kenora városában hatalmas Mászki szobor magasodik a kirándulók fölé. Igen, ezért a halért jött Gábor Kanadába a Lake of the Woods tóra. Szerencsét hoz, ha megsimogatom a szobrot? Majd kiderül. Az utazásunk ezzel még nem ért véget. Repülők, autó, most pedig hajó. Minden közlekedési eszközre szükség van, hogy eljussunk Magyarországról arra a kis szigetre, ami a horgásztábornak biztosít helyet. Csuka vagy maszki? A 10 000 dobás hala. Narrátor Epres Attila. Fényképezte és rendezte Takács Péter. Producer Döme Gábor. Már a behajózás alatt szinte szó szerint sokkolt minket a táj, a környezet szépsége. Szigetek minden irányban, bármerre is fordítjuk a fejünket. Pár perc után már azt se tudtuk, melyik a rendes szárazföld, és mikor csak egy nagyobb szigetet látunk magunk mellett. Mindjárt ott vagyunk, mutatott előre a hajót vezető srác, és már látszódtak is az előttünk lévő szigeten a házak és a kikötő. Szokták mondani, hogy rendkívül fontos az első benyomás és az első érzések, amelyek hatalmába kerítik az embert, amikor egy új területre téved, vagy megismerkedik egy új emberrel. Jelen esetben néhány perccel ezelőtt léptem ki ennek a szigetnek a stégére, és ez lesz a következő pár napban a bázisom. Látva mindazt, ami körbevesz, látva ezt a gyönyörű, érintetlen természetet, a szigetek rengetegét, és a mögöttem található, igényesen felépített táborhelyet, valamint ezeket a csónakokat, amelyek itt sorakoznak a horgászokat várva, már azt érzem, hogy ez egy nagyon különleges horgásztúra lesz, csak pozitív érzések vannak bennem, és alig várom, hogy holnap reggel végre nekikezdjünk a horgászatnak. Szép jó reggelt kívánok! Csodálatos reggelünk van. A nap még nem kelt fel. Most elmegyünk, megreggelizünk, aztán nekivágunk ennek a hatalmas vízrendszernek.
A kis sziget könnyedén bejárható. A körben elhelyezkedő házakból mindössze pár lépés a központi épület és az étterem. Minden horgászcsapatnak itt indul a nap. Reggeli, aztán indul mindenki az általa kitűzött célhalált kergetni. Megvannak a horgászengedélyeink is. Those are your fishing licenses. Thank you. Nagyon szigorúak a szabályok, és természetesen horgászengedély is kell ahhoz, hogy itt horgászhassak. Ez elkészült úgy, hogy már ez sem lehet akadály. A hash brown közkedvelt amerikai étel, ami finomra vágott burgonyából áll, kap némi fűszerezést és aranybarnára sütik. Mivel a vendégek zöme amerikai, a reggeli is az ő ízlésvilágukat szolgálja ki. Ropogósra sült békön és tojás pirítóssal. Ez a mai reggeli. Hi, good morning. Mark. Nice to meet you. Gábor. Mac. Mac. Yeah. Oké. Elő vannak készítve a fogós csukacsalik. Aha. Secret bait. Yep. Secret baits. De jó néz ki. Oda néz. Mekkora hosszú farka van. Annyit tudok a guide-omról, hogy ő, mint ahogy az arcformája is látszódik, az őslakosok közül való, indián felmenőkkel, nagyszülőkkel rendelkezik, és úgy ismeri ezt a tórendszert, mint a tenyerét, hiszen itt nőtt föl. Tehát, hogyha valaki képes lesz arra, hogy megmutassa nekünk, hogyan kell ezt a csukát becserkészni, és ezt a fantasztikus halat megfogni, akkor ő biztos, hogy az. Motor beindítva vár minket a Lake of the Woods, azaz az erdők tavató-rendszer. Ha csak a száraz adatokat nézzük, akkor már a területe is sokkolóan nagy. 435 000 hektár, ami majdnem 7,5-szerese a Balatonunknak. De amitől igazán különlegessé válik, az a tagoltsága. A Lake of the Woods Észak-Amerika egyik legösszetettebb tórendszere, amely Kanada és az Egyesült Államok határán terül el. Több mint 14.550 szigetével és 105 000 kilométer hosszú partszakaszával a világ egyik legtagoltabb tava. A tó története több ezer évre nyúlik vissza. A jégkorszak végén, mintegy 10 000 évvel ezelőtt a visszahúzódó gleccserek hatalmas víztömegeket hagytak hátra maguk után. A puhább rétegeket a jég lecsiszolta, de a kemény gránit alapkőzetet nem tudta mindenütt lebontani, így a víz elárasztotta a mélyebb területeket, a kiemelkedő sziklahátak szigetekké váltak, létrehozva ezt a rendkívül tagolt, mozaikszerű vízrendszert. A területet később őslakos népek, elsősorban indián törzsek lakták, akik halászatból, vadászatból és vízi útvonalaikból éltek, és spirituális jelentőséget tulajdonítottak a tónak. Az európai felfedezők a 17. században érkeztek ide, amikor a prémkereskedelem egyik fontos csomópontjává vált. Később, a 19. században a határvonalak kijelölése során a Lake of the Woods kulcsszerepet játszott a Kanada és az Egyesült Államok közötti határ meghatározásában. Ma a Lake of the Woods nem csak történelmi jelentőségű, hanem természeti kincsekben is rendkívül gazdag. Kristálytiszta víze, változatos élővilága és hatalmas kiterjedése miatt a horgászok, természetjárók és kutatók számára is ikonikus helyszín. Ez a tórendszer egyszerre őrzi a jégkorszak örökségét, az őslakos kultúrák emlékeit és Észak-Amerika felfedezésének történetét is. Az alkalmazott horgászmódszer itt szinte kizárólag a pergetés. A legkülönfélébb műcsalikat használva próbálják meg az ideérkező horgászok a vízrendszer változatos fajtájú ragadozóit horogra csalni. A Whopper-Popper az egyik legattraktívabb felszíni csali, amit itt előszeretettel használnak a helyiek. Gábornak is ezt javasolta meg, az Indian Guide. Film van, vízbe érkezik. Ez a csali nem csak puttyogó hanggal hívja fel magára a figyelmet, hanem a kristálytiszta víz miatt a mélyből könnyedén észreveheti a ragadozó a felszínen fröcsögő wobblert.
Oh, you got him? Yeah, you got him. Yeah, here's the fish. Here's the fish. I don't know if the pin will look a little smaller, that one. Not too big. You never know. You never know once you get close to the boat, might. Milyen szépen leverte ezt a vízfelszínen. Pörgő, kuttyogó wobbler. Okay? Yeah, Oh, it's a little pike. Yeah, a little pikey. little pike, yeah. There it is. I'll get it. Pliers are right here. Ez a csuka pont úgy néz ki, mint a mi vizeinkben fogható csuka. Ezt itt Northern Pike, északi csukának nevezik. Testalkata, formája, mintázata tökéletesen megegyezik a mi csukánkéval, de úgy még csak a kisebbek közül való. De ismétek a mondást, aki a kicsit nem becsüli, az a nagyot nem érdemli, vagy horgásznyelvvel fordítva nagyot úgysem fog. Úgyhogy ezt mielőbb engedem is vissza, és megkérek, hogy küld a nagyapádat. Ez egy nagyon érdekes, kellőképpen megviselt, ütött-kopott csali, de imádom az ilyeneket, mert ez azt jelenti, hogy ezt sokat használták, és valószínűleg sok halat fogtak vele. Mint látható, ennek a hátsó része a tengely körül pörög, ezáltal miközben tekerem, a vízben kuttyogó, fröcsögő, nagyon intenzív hangot és látványt nyújt. Messziről magára vonzza az éhes sakalózó halak figyelmét. Nagyon jól lehet dobni. Kellően nagy súlya van. Messziről hallatszik, hogy kotyog a vízben. 5., 10., 15. dobás, ez a horgászat erről szól. Oh, nice cast. Yeah. Vízterület van hozzá. Viszont nem volt zavaró vagy csobbanó hang. Okay, let's move. Közben meg újabb csalikat készített elő. Az első és legfontosabb, a tűhegyes horgok meg is éleszte a csalin valamennyit. Meg javaslatára most egy teljesen más jellegű csali került fel a karabinerbe. Pontosabban nem csak a karabinerbe, hanem komplett felszerelést is cseréltem. A műcsali egy dupla kanállal ellátott körforgóvillantó, amelynek az egyik kanala arany, míg a másik az pedig fekete. És akkor egy hatalmas nagy bójt, vagy pamacs van itt a végén, amelyben 2-3 ágoró van elrejtve. Az előző normál peremfutó orsó helyébe egy baitcast orsó került, egy olyan multiplikátoros orsó, amelyel könnyedén lehet nagy távolságba is dobni. Kellően kemény, feszes, erős bottal van ellátva, aztán Már repült is a bucktail villantó. tényleg nagyon könnyű vele dobni. Hazánkban ez nem igazán elterjedt, de az egyik legnépszerűbb maszki csali Kanadában. Sok éve még szarvasszőrből készült a szoknyabojt, amit kiegészítettek egy körforgó villantóval. Manapság már műanyagból oldják meg a sokszínű bojt kialakítását. A bojt két célt szolgál. Egyrészt feltűnő színt kölcsönöz a körforgó mellé, másrészt stabilizálja a csalit. Nehezebben pödri be a zsinort. E két fontos szempont emeli a bucktailt az egyik legfogósabb maszki csalik közé. Az erős, de lágyspiccű multisbottal könnyedén lehet nagy távolságra eldobni a műcsalikat. Valami jön utána. Ott van. It's big fish. Meg is akadt. Oh, let him play. I see. Hatalmas fejrázásokkal ugrott ki a maszki a vízből, próbálva megszabadulni a horogtól. 3 másodperc alatt 22-szer rázta meg a fejét. Elképesztő. Okay, gotta put the net there. There we go. Oh, big fish, big fish. Told you to figure 8.
Hihetetlen. Meg nem várt egy pillanatot se, ahogy tudta, az első alkalommal alátolta a merítőt a hal. Oké. Oh. A 10 000 dobás hala. Megvolt az első nap. Did you see how far he came from? Yeah. When you're lifting up, he was way back there and he came. Hihetetlen. There he is. És milyen technikával sikerült megfogni? Figure eight. A 8-as körök leírásával, a csónak előtt mozgatva sikerült kapásra bírnom. Thank you, my friend! Hihetetlen! Láttam, hogy lekövette a körforgó villantót, láttam, hogy jött utána, a csónak előtt felbukkant, de nem ment el. És ekkor jön az a speciális technika, amit láttatok, amiről az előbb meséltem. Ilyen határozott 8-as köröket leírva mozgatni kell a vízben a csalit, és újra kapásra lehet bírni a csukát. És tényleg, és elkapta itt az órunk előtt. Hihetetlen. Gyönyörű, szép nagy maszki csuka. Az a hal, amiért Kanadába utaztam, amire oly nagyon vágytam. Már az első nap megadatott, itt van előttem hatalmas merítőben. Yeah, 37. 93-4 cm úgy láttam. 37. Megvan. Ezért a halért utazott Gábor Kanadába. Ez szinte hihetetlen, itt van ez a gyönyörű maszki. Horgásztúrám első napján. Szépen elúszott ez a fenséges ragadozó. Ez a sziget szinte adta magát, hogy itt fotózzuk és videózzuk le ezt a gyönyörű halat, életem első maszkiát. Viszont mivel ez a hal sokkal érzékenyebb, mint bármelyik másik csukafajta, ezért ezt a tevékenységet nagyon gyorsan és kíméletesen kell végezni. Nem lehet hosszú perceken keresztül gyönyörködni benne és mérlegelni. Ez meg is történt, a csuka szépen elúszott, én pedig folytatom a horgászatot. Innentől nem volt kérdés, hogy melyik csalié lesz a főszerep ezen a túrán. A Bucktail körforgó villantó repült újra és újra az ígéretes helyek irányába. Megvolt a hit a csaliban, mennyivel könnyebb így horgászni, hogy elhiszi az ember, hogy az, amit csinál, az jó. Ez a nagyon mozgalmas, aktív horgászat. Egy percre sem lehet pihenni, különben nem lesz kapás. De erről szól a pergető horgászat. És azokat a területeket pásztázzuk, amelyek előtt általában vízinömészet van, vagy pedig sekélyebbek. Tehát a mederben még egy percet sem töltöttünk, folyamatosan a partszéli zónákat dobálom meg javaslatára. És már nem az első olyan hal, amely leköveti a műcsalit. Tehát itt nincs az, hogy amikor ideért a csónakhoz, akkor ki kell venni. Sőt, a legizgalmasabb része pont akkor következik, amikor a műcsali, legyen az körforgó, vagy vízfelszíni, vagy bármilyen, a csónakhoz ért, és mielőtt kivenném ezt a figure 8, ezt a 8-as figurát mindenképpen célszerű vele leírni, ezzel is megmozgatva itt a csónak előtt, mert hogyha van, akkor itt kapja el, hasonlóképpen, mint az előző csuka, ami meg is akadt. Ez egy teljesen új módszer, teljesen új technika számomra, de hát ezért csodálatos a horgászat. Ahány terület, ahány halfaj, mind-mind meg annyi meglepetést, új módszert és meg annyi tanulnivalót tartogat mindenki számára. Egy újabb szigetet dobáltunk körbe. Vajon van itt maszki? Nincs. Se baj, van újabb sziget. Igaz, hogy már csak 14.497 van, ahol próbálkozhatunk. Csali repül, visszavontat, 8-as figura, azaz figure 8, majd újabb dobás, vontatás, 8-as. Így megy ez egész álló nap. Itt a kapás. Visszatekerés közben verte le valami. Still on him? Sure? Okay. Well, we never know. Might be a big fish. Never know. We don't. Not big.
Egy újabb csuka, amit itt Northern Pike-nak hívnak. Normál Pike. Bár a csuka még kicsi, de már megvan benne az a természetes ösztön, hogy kell megpróbálni megszabadulni a horogtól. Ez biztosra ment. A horognak több ága is fogta. Azt csodálom, hogy a nagy maszkik mellett ezek a csukák egyáltalán még életbe tudtak maradni. Mert egy ekkora csukát, amit korábban fogtam maszki, szerintem simán gond nélkül le tudna nyelni, hogyha elkapná. A csuka ment vissza a vízbe, mi pedig a kempingünk, a szigetünk felé vettük az irányt. Észre se vettük, hogy elrepült a nap, a 7-8 óra horgászidő. Az pedig csak a 45 perces visszaúton tűnt fel, milyen messziről hajóztunk vissza a táborba. Pedig meg szerint még csak az 1%-át se láttuk a vízrendszernek. Ami szintén feltűnő volt, hogy bármikor érkeztünk vissza hajóval, mindig a személyzet egy tagja fogadott minket, segítette a kikötést. Ebben a tökéletes, csendes környezetben hamar feltűnik, ha hajó közeleg. Visszajöttünk a szigetre, a bázisra, és mit látjátok, egy szál UV-álló póló van rajtam, annyira kellemes az időjárás, így késő délután már. Hát normál esetben, így október elején maximum 15 Celsius fok környéki hőmérsékletnek kellene lenni, ezzel szemben most van 25 Celsius fok, nagyon kellemes az időjárás. A halfogás szempontjából ez nem ideális, bár semmiképpen sem panaszkodhatok, hiszen az első nap nagyszerűen indult. Most azonban nem a halfogásnak a tapasztalatait és a horgászat metodikáját akarom egy nap után kielemezni és megfejteni. Lesz erre még jó néhány napom, hogy ezt összerakjam. Amit szeretnék nektek megmutatni, az a szálláshelyünk. Ez egy rendkívül jól összerakott, komplex szolgáltatást nyújtó sziget, amelynek több olyan eleme van, amelyet érdemes megtekinteni, de ezek majd egy későbbi időpontban részletesen be lesznek mutatva. Szóval gyertek, most bemutatom, hogy hol töltjük az éjszakáinkat. Ahogy belépek, már is itt van Péter szobája, ami pont úgy néz ki, mint az én hálószobám. Gyertek, nézzétek csak! Szépen igényesen kialakított hálószoba, 2 fő részére tökéletesen alkalmas, de mivel az apartmanban most ketten vagyunk, ezért egy-egy külön szobát kaptunk. Tovább haladva már is eljutunk a fürdőszobához, amely szintén minden igényt kielégít. Tovább haladva megérkezünk a konyhába, ez a leglátványosabb, legnagyobb helysége. Nagy konyhaasztal, főzőalkalmatosság, nagyméretű hűtő, minden rendelkezésre áll ahhoz, hogy aki szeret sütni, főzni, az saját magának elkészíthesse a kedvenc ételeit, de a szolgáltatásban teljes körű reggeli, ebéd, vacsora ellátás van, szóval igazából nem tudom, kinek készült ez a konyha, ki akarja ezt használni, meg hát mikor, amikor kint van folyamatosan minden horgász a vizem, de a lehetőség adott. Tovább haladva kilépünk a teraszra, és elénk tárul a tónak egy csodálatos részlete. Itt egy hatalmas grill, nem tudom mikor volt ez is utoljára beüzemelve. A terasz másik végében egy nagyméretű asztal található, amely körül székek vannak. Ide le lehet ülni, és lehet gyönyörködni a természetben. Hihetetlen csönd van. Közel és távol, hiszen egy szigeten vagyunk, ezt már sokadjára mondom, nincs autó, nincs civilizációs zaj, itt valóban ki lehet kapcsolni.
Mese szép a táj. Víz, sziklák és fa, bármerre néz az ember. Az időjárás kedves volt hozzánk, hogy ilyen napsütéses őszi időben járhattunk itt. Ha felgyorsítjuk az időt, a csillagfényes éjszaka különleges rajzolatot ad eredményül. Bár 90 lóerős a hajón a motor, mégis olyan hatalmas a vízrendszer, hogy ez is kicsinek tűnik a hatalmas távolságok miatt. Hiába megyünk majd 60 km/órával. De legalább meg tudja, merre megyünk, mert mi már a harmadik kanyar után elvesztettük a tájékozódási képességünket. Melyik szigetek között mentünk át. Csodálatos reggel fogadott ma minket. Tükörsima víz, gyönyörű időjárás. Bár azt tudom nagyon jól, hogy ami jó a horgásznak, a legritkább esetben jó a halfogásnak, de ezen változtatni nem tudunk, de inkább legyen ilyen időjárás, mint szakadó eső, tarajos hullám, viharos szél, ha már választani lehet. www.haldorado.hu A horgászok birodalma. Mi nem ígéretet, hanem termékeket adunk. Webáruházunkban csak olyan termékeket találsz, amelyek készleten vannak, és akár azonnal postázhatók, vagy megvásárolhatók. www.haldorado.hu Rendelj a webáruházunkból, vagy vásárolj Kiskunhalason, a Haldorado centrumban. www.haldorado.hu Bizonyára feltűnt a nézőknek, hogy nem használunk szonárt. Pontosabban van egy a hajóban, de az kizárólag, meg ne feledkezzek a 8-asról, a 8-as figuráról. Szóval egyetlen egy szonár van a hajóban, amely kizárólag a mélységet mutatja számunkra, de a halkeresésben nem vesz részt. Holott manapság a pergető horgászat az már elképzelhetetlen a legmodernebb technika nélkül, a livescope vagy aktív target használata nélkül, főleg az amerikai kontinensen, úgyhogy igazán meglepő volt számomra, hogy ebben a hajóban ez nincs és nem alkalmazzuk. Ha úgy tetszik, ez az old school technik, ez a régi iskola, amikor klasszikus módon a guide helyismeretére, vízismeretére támaszkodva próbáljuk megtalálni a halakat, és addig dobom a műcsalit, amíg előbb-utóbb sikerül egy éhes csuka szája elé dobni. A tegnapi nap folyamán egyébként ez nem volt eredménytelen, hiszen összesen 3 darab halat sikerült megfognom, 2 normál csukát és 1 maszkit, és emellett legalább 5 vagy 6 olyan egyértelmű lekövetésem volt, amely során láttam a halat. Egészen ugye a csónak közelébe jött. Nagyon érdekes ez a maszki, egy ilyen hatalmas, gyönyörű ragadozó hal, amely senkitől és semmitől nem fél, egészen bejön a csónak elé, és tulajdonképpen ezzel a 8-as mozdulattal kapásra lehet bírni. Így sikerült ugye a nap egyetlen és egyben legnagyobb maszkiát megfognom, miközben hasonló méretűek szintén lekövették, de azok mielőtt ezt a 8-as figurát vagy mozdulatsort leírhattam volna, távoztak. Bár olyan is volt, ami félúton támadta meg a műcsalit, és meg is akadt egy pillanatra,
de sajnos rövid fárasztás után távozott. Szóval a guide-unk helyismerete azt gondolom, hogy kiváló, és ez már 3 szép halban az első nap ki is teljesedett. Legalább tucatnyi helyen próbálkoztunk ezen a napon is. A sokadik 8-as figurát rajzolta Gábor a vízbe, bízva abban, hogy csak rátámad a mélyből egy csalit lekövető maszki. Bár ebből a szögből ez végtelen jelhez hasonlít. Végtelen számú dobás kell, hogy a kapásig eljussunk. Ez a dobás nagyon precízen partszélbe ment. Vajon jön utána ragadozó? Ott van! Jön! Figure 8. Good boy, you got him. Meg is van az újabb maszk. Got him, boy. See if we get the neck, buddy. Lift your leg up. There we go. Okay, you got him. Oh, nice. Beköszönt a mai nap első maszkja is. Nem túl nagy, de szépen lekövette a műcsalit, és itt a Figure 8, a 8-as körök leírásával sikerült thank you, horogra csalni, a rávágást kicsikarni. Íme a mai reggel első szép maszkja. Nem egy óriás, nem akkora, mint a tegnapi, de kezdésnek tökéletes. Nagyon szép pirosas úszói és csíkos teste van neki. A mintázata más, mint a mi csukánknak, miközben ugyanolyan hegyes, éles fogakkal rendelkezik, de erről majd mutatok máskor egy érdekesebb felvételt. A Land egy tradicionális, legendás amerikai hajómárka, amely 1948 óta gyárt alumínium horgász- és vadászhajókat. A kemény terep miatt ajánlott ide az alumínium, mert egy-egy rejtett víz alatti sziklának nekikoccanva hamar véget érne az üvegszálas hajótestek pályafutása. A szigetek partvonalánál a közlekedést orrmotorral oldottuk meg a lehető legkisebb zaj miatt. A Lake of the Woods híres a madárvilágáról is. Kanadai ludak ezrei élnek ezen a vízrendszeren, de gyakori látvány a pelikán is, valamint Amerika címerállata, a fehérfejű rétisas is. Az old school, vagyis a hagyományos pergetés roppant fárasztó és kitartást igénylő műfaj. Ha nem dobsz, nem fogsz, ez garantált. Ráadásul, ha egy ennyire nehezen megfogható halfaj a cél, akkor extrém módon kitartónak kell lenni.
Ez egy nagy hal, kiáltott fel meg. Bár csak egy hagyományos csuka, de egy kapitális egyed körvonalai rajzolódtak ki a víz alatt. Már közeledik. Közeledik. Vajon ki van már fáradva? Meg készenlétbe állt a merítővel. De a csuka, mintha meglátta volna, hatalmasra nyitotta a száját, és jött a már jól megszokott fejrázás, hát ha meg tud szabadulni a horogtól. Ez még nagyon nincs elfáradva. Na talán majd most. Meg már tolta is alá a merítőt. Ilyen nehéz napon minden halnál biztosra kell menni. Ennek már érdemes megmérni a hosszát. Az álcsúcsának a végéhez tettem a mérőszalagot. A Farok hegyénél az 1 métertől, jól látom, 3 cm marad el, 97 cm a teljes hossza. Ez a csuka valószínűleg világéletében nagy harcos volt, mert a farokúszójából hiányzik már nem kevés, és nézzétek, milyen hihetetlen vaskos faroktüve van. Ilyet nem is láttam, nem érem át. Teljesen más, mint a mi általunk odahaza megfogott csukák. Azok ilyen kis vékonyka a faroktűvel rendelkeznek, ez pedig ilyen egységes, vaskos testtel, hatalmas nagy fejjel bír. Ha micsoda kapitális jószág! Igazi öreg vadcsuka ebből a hatalmas vízrendszerből. Nézzétek a fejét! Köszönjük az élményt, csuka. Menj, legközelebb legyél óvatosabb. Gyönyörűen elúszott. Eredetileg ugye a maszkikért jöttem, a foltos kanadai csukáért, erre a gyönyörű vízrendszerre, de hát egy ekkora csuka minden pergető horgász szívét megdobogtatja. Legyen szó commerce csukáról, de ez olyan hülyén hangzik, de ez egy ugye Amerikában Northern Pike, azaz északi csukának nevezett fajta, amely majdnem teljes egészében megegyezik a mi csukánkkal, de hát ugye nem véletlen mentem a közelmúltban a Bódeni tóra horgászni, mert sajnos Magyarországon persze lehet még ekkora csukákat fogni, nagyon-nagyon kevés vízterületen, de azért sokkal nagyobb eséllyel tudtam megfogni és megmutatni nektek azt az utolsó menedékhelyét, amelyet Bódeni tónak neveznek, ahol nagyon megtetszett ez a fajta horgászat, és vágytam rá, és nyilván azért is jöttem el, és szerveztük le ezt a túrát, hogy talán még nagyobbakat tudjak fogni, de hát ugye a még nagyobb fajta csuka az a maszki. Jól haladunk. A túra második napján majdnem megfogtam az egyéni rekordommal azonos méretű csukát. Most már csak idézőjelbe téve a csak szót, maszkiból kell fogni egy hasonlót, vagy még nagyobbat. Az ebédet minden nap a parton fogyasztottuk el. Meg mindig keresett egy nyugodt öblöt, ahol sikerül kikötni a V-testű hajóval. Bár volt, amikor fákat húztunk oda a könnyebb kimászás érdekében, mert a sekély vízben nem tudott kijjebb menni a hajó. Nem lehet betelni ennek a víznek a szépségével. Bár mi csak talajszinten tudunk rácsodálkozni, operatőr kollégánk, amikor csak az időjárás lehetővé tette, repült a drónnal, így madártávlatból is nézhettük az erdők tavát. A horgászat mellett kifejezetten nagy érdeklődést fordítunk a technikai eszközök irányába is. Minden, ami a csónakban vagy a hajóban számunkra új és érdekes lehet, azt megpróbáljuk nektek bemutatni, és nyilván, hogyha ez hasznos, akkor a hazai körülmények közepette is használni. Ez a rendkívül egyszerű, de hatékony
horgászhajó igazából semmi extra dolgot nem tartalmaz, egyszerűen csak teszi a dolgát, de amitől mégis érdekessé vált számunkra, az a 90 lóerős motor, amelyet nem kormányállással, hanem egy kézi karral lehet irányítani. Amikor megkérdeztük a guide-unkat, hogy miért van ez, egyértelmű válasz az volt, mert a kormányállás nagy helyet venne el ebből a csónakból. Így egyszerűen az irányítás ezzel történik. Hasonlóval találkoztam már a Bódeni tavon, amikor szintén csukára horgáztam. Ott is ugyanezzel a karos irányítással működtették a hajót. Ez Magyarországon, ha jól tudom, csak 30-35 lóerőig engedélyezett. Hogy mi oknál fogva, azt nem tudom, de úgy gondolom, látva a tőlünk több vízzel, nagyobb távolságok megtételére alkalmas hajókkal rendelkező nemzetek hajóit, lehet, hogy a magyar törvényhozóknak és jogszabályalkotóknak is el kellene azon gondolkodni, hogy e fölött már eljárt az idő, és igazából biztonságtechnikailag ez semmivel sem veszélyesebb, mint egy kormányállással rendelkező horgászhajó. Ezzel a 90 lóerős motorral optimális körülmények közepette 60 km/h sebességgel tudunk menni, úgyhogy minimális a farhulláma, és meg sem mozdul a hajótest. Siklik, mint kés a vajban. A minimális mennyiségű műszer, ami szükségeltetik ahhoz, hogy a biztonságos közlekedés megoldott legyen, az is itt van a hajótestben, de oly módon, hogy egyáltalán ne legyen az útban. Kezd összeállni, hogy milyen csalik alkalmasak a Muskie, illetve a Northern Pike kanadai horgászata során. Felsorakoztattam ezeket. Elsőként már is ezek a gumiszörnyek kerültek a kezembe. Ez egy ilyen hatalmas nagy, belül legalább egy ilyen 150 g ólomnehezékkel ellátott és megnehezített gumicsali, jó nagy szemmel, érdekes kialakítással, és a végén jól látható nagyméretű farokkal, amely tekergőzik a vízben, mint egy kígyó. Van ennek azért kisebb méretű változata is, és akkor jönnek a Péter kollégám által karácsonyfa dísznek nevezett nagyméretű körforgó villantók, dupla kanállal, jó nagyméretű bojtal, és általában 2 elrejtett horoggal. Ezeknek is kellő súlya van, amit, mint látjátok, ilyen nagyméretű csavarokkal, vagy egy speciális ólomnehezékkel oldanak meg, hogy viszonylag nagy távolságból is el lehessen ezeket dobni. Van ennek színesebb változata is, twister farokkal kombinálva. Nekem eddig ezek a arany meg arany-fekete kanállal kombinált változatok adtak halat. Ezek a túlságosan élénk vagy túlságosan sötét körforgók eddig nem bizonyultak fogósnak. Ez is képbe került már, ez a vízfelszínen úszó, rendkívül nagy hangot adó, puttyogó wobbler, amellyel eddig csak csukát tudtam fogni. És itt a sort nagyméretű wobblerek zárják, amelyekkel már szintén próbálkoztam, de eddig egyetlen egy halat sem tudtam fogni. A harmadik nap reggele volt az első olyan nap, amikor már csípősebb volt a hideg a tiszta égbolt miatt. Lassan-lassan az időjárás utoléri az évszaknak megfelelő hőmérsékletet. Felkerültek ránk a kabátok, mert tudtuk, a 60-as menetszél az arcunkra fogja fagyasztani a mosolyt. Meg egy filctollal feketére festette a körforgók lapkáit, mert az ezüst nem jó szerinte. Silver is no good, I don't know why. He's been up since 2 o'clock. He only had a little bit of sleep. Szinte egyik napról a másikra elkezdett színt váltani a táj.
Amikor megérkeztünk, még a zöld volt az uralkodó szín, majd ahogy jöttek a hideg éjszakák, arra lettünk figyelmesek, hogy sárgulnak a vízparti fák. Egyre inkább a sárga és a vörös vette át a zöld helyét. A legjobbkor vagyunk itt. Az államokban élő Pulai István barátunk mindig azt mondta, ez annyira szép, ezt látni kell. Most sikerült. De jó dobás volt. Pont a kő mellé. Ó, elkapta! Nem lesz túl nagy, de... Na mi lesz ez? Nem egy nagy hal. Ó, egy fekete sügér. A fekete csalira. Nézzétek, milyen szép. Az Óra hegyébe akadt a háromágú horog egyik ága. A legismertebb, ami a hazai vizekben is van, az európai, de hát Amerikából származó sügér, a csíkos, akkor van a kis szájú sügér, és van a nagy szájú. Ez pedig a kis szájú változata. Nevezik ezt pisztráng sügérnek, fekete sügérnek, na mindegy, legyen amerikai sügér, és annak is a kis szájú változata. Többször említettem már, hogy egy szigeten vagyunk, 14.500 sziget közül az egyiken, és mint kiderült, ezek a szigetek, ezek megvásárolhatók, egy része állami tulajdonban van, de a jó része az magántulajdont képez, és miután valaki megvásárolt egy ilyen területet, megvásárolt egy komplett szigetet, akkor utána kialakíthatja azt az infrastruktúrát, amely nyilván szolgálhat turisztikai célokat, vagy pedig szolgálhat magáncélokat is. Tehát van, aki például álmai kastélyát vagy házát építi fel ilyen szigeten, míg ez a sziget egyértelműen horgászturisztikai, míg a téli szezonban pedig vadászturisztikai célokat szolgál. A vadon kellős közepén felépített házak komfortfokozata az megfelel az otthon megszokott lakóépületek komfortfokozatával. Egy érdekesség az áram, amely itt az elektromos hálózat ellátásáért felel, az nem generátorral kerül előállításra, hanem messze távolból a szárazföldről víz alatti kábelek segítségével hozták be ide a szigetre. A víz az viszont a tóból kerül kiszivattyúzásra, és egy speciális szűrőrendszeren keresztül válik ihatóvá, illetve válik fürdésre alkalmassá. Ez egy nagyon tudatosan megtervezett és felépített infrastruktúrájú sziget. Amikor valaki ide érkezik, akkor elsőként ebbe a kikötőbe jön. Ugye, amikor megérkeztünk, akkor meséltem arról, hogy hajók sorakoznak a kikötőben. Ezek a tulajdonos, illetve a szolgáltató által biztosított, bérelhető hajók. De hogyha valaki saját hajóval érkezik, természetesen azt is használhatja, és kiköthet itt vele, mind ahogy a háttérben ez pont látszódik. Ha hajónkat szeretnénk megtankolni, nem kell túl messzire menni, hiszen, mint látható, a kikötőben saját töltőállomás is van. A szigeten összesen 10 összkomfortos apartmanház található, amelyek 40 főnek biztosítanak szálláshelyet. Ahogy jövök tovább, itt látható a sziget központja, az a közösségi tér, ahol mondjuk itt például lehet esténként a padokra leülve tetszés szerint sütögetni, vagy csak a tűz mellett melegedni. Majd ez a hatalmas nagy épület, ez pedig nem más, mint az étterem. Ennek is van egy kényelmes nagy terasza, kényelmes fotelekkel. Mi kell még? Megmutatom az éttermet is, bár pár képkockát már láthatatok belőle. Nagyon autentikus, nagyon szép kialakítású, és hát ugye a horgászok vágyott halai, azoknak a kipreparált változatai láthatók itt a falra kihelyezve, illetve hát a vadászok vágyott zsákmányai is láthatók itt. A vízrendszer csúcsragadozója
legnagyobbra megnövő hala az a muskie. Ez egy kapitális példány, méretét tekintve bőven meghaladja az 1 métert, a súlya pedig majdnem 20 kg volt. Jó vaskos példány. És ez valódi, tehát ez nem egy műanyag, hanem egy kipreparált példány. Egy ilyen méretűvel elégedett lennék én is. A második legnagyobbra megnövő haluk az a Northern Pike. Mi ugye ezt normál csukának nevezzük, ilyen van a mi vizeinkben. Van a vízrendszerben süllő is, ezt itt helyben úgy nevezik, hogy walleye. A sarokban további 2 ragadozóhal kapott még helyet. Az észak-amerikai vizek elképzelhetetlenek fekete süllyed nélkül, ez a kisebbik pedig a crappie, mi naphalunkhoz hasonló, de attól lényegesen nagyobbra megnövő a ragadozóhal. Ha pedig kifogytunk a nyerő csukacsalikból, akkor itt ebben a helyi kis horgászboltban, ami az étteremnek a végén található, fel is tölthetjük a készletünket. De vannak itt kozmetikai termékek, tusfürdők, fogkrém, fogkefe. Hogyha ez is elfogyott volna, tudjuk pótolni. A preparált állatok között találtam 2 hatalmas muskie fejet is. Hát belenézve a szájukba, így látszik, hogy milyen vérmes ragadozók, milyen komoly fogazata van, elképesztő. Illetve most értettem meg azt egyébként, hogy ha itt nem a szája sarkába kerül a horog, vagy nem a szájának azon részébe, ahol talál egy lágy részt, a háromágú horog egyik ága, akkor esélytelen ezt megakasztani. Ugyanis olyan kemény a feje, a szájpadlása és minden porcikája, mint ez az asztal. Látogass el Dél-Magyarország egyik legkedveltebb horgászparkjába, az Ezüst-tó horgászcentrumba. Az igényesen kialakított területen 45 horgászállás várja a horgászni vágyókat, ami horgászversenyek megrendezésére is alkalmas. Az élmény és a halfogás garantált. Ha több napra érkezel, 4 teljesen felszerelt vízparti vendégház áll a rendelkezésedre. Csak kilépsz az ajtón, és már horgászhatsz is. Várunk szeretettel Kiskunhalason, az Ezüst-tó horgászcentrumban. A következő napokra új horgászvezetővel indultunk ki a Lake of the Woods-ra. Matt a tájhoz öltözött, az egyre sárgább falevelekhez jól passzolt a sárga pulcsi. Szintén a horgászszigetünkön lakott ez az idősebb amerikai páros, akik saját hajót hoztak el magukkal. Mondtuk is magunkban, ha mi is elérjük a 70-es kort, így szeretnénk mi is csapatni a kedvenc halainkat kergetve. Közben egy halőr hidroplán tett egy kört felettünk, Matt intett nekik, majd mentek is tovább leszállás nélkül. Ekkora vízen ez egy hatékony eszköz. Valami finoman megpedzette a végét. Van rajta valami. A korábban használt vastag és erős botokhoz képest
Ó, itt van. Olaj. A helyi süllő. Az első próbálkozásra sikerül belefogni. Megvagy. Itt ez a szépség. Horog tökéletesen akadt a felső állkapcsába. Ha nem tudnám, hogy Kanadában, Észak-Amerikában vagyunk, és nem tudnám azt, hogy van ennek a süllőnek egy észak-amerikai alfaja, akkor itt azt mondanám, hogy pont olyan, mint a magyarországi, csak egy kicsit más a mintázata. A mi süllőnk az sokkal fakóbb, bár nyilvánvalóan az is függ attól, hogy milyen közegben éli az életét. Itt kristálytiszta a víz, és ilyen szép mintázata van neki. Ugyanúgy megvan a tüskés hátúszója neki. 1, 2, és a többi úszója is hasonlóképpen szép, mint a mi süllőnknek. Harmadik napja üldözzük mintjába a maszkit. A harmadik nap, amikor az első guide-ommal Mac-kel horgáztam, egyetlen egy fekete sügeret vagy pisztráng sügeret sikerült fogni, míg a mellettem található fiatalember, Matt, ő is egy rendkívül tapasztalt profi guide, de hát nyilván csodára ő sem képes, szóval a második napja némi túlzással nullázunk, nehezen jutunk el kapásig, és ekkor jött az ötlet, hogy próbáljunk meg egy mentőötletet, mutassunk egy olyan halat, amit eddig még nem sikerült megfogni. Ebben a zónában tartózkodnak volályok, vagy hát ismertebb nevén, számunkra érthetőbb nevén kanadai vagy észak-amerikai süllők, és ennek a módszerét fogjuk most megmutatni, hogy hogyan kell ezt a halat megfogni. Itt egy 5 g-os jigfej, és erre nem gumihal, hanem live bait, élő kis hal kerül fel, mert megmutatja hogyan. Átfűzi a száján, majd a hasán kivezeti a horgot. Így néz ki. Ezt engedem le, ide a csónak alá, ahol a víz mélysége kb. 5 méter. Most ért a mederfenékre. Majd finom mozdulatokkal próbálom felkelteni a remélhetőleg még itt tartózkodó süllők figyelmét. A maszki horgászatához használt rendkívül erős felszerelés helyébe, mint látható, egy vékony kis botocska, kisméretű peremfutóorsó és vékony fonott zsinór került. Teljesen súlytalannak érzem a korábbi erős felszerelésekhez képest. Hopp. Visszarugott. Itt van egy újabb. Ó, de szép vagy. Itt egy újabb szép süllő. Az óriási maszkikhoz képest ez eltörpül, de hát jó néhány nap kapástalanság után már ül az ember, hogyha végre valami meghúzza a spiccet, és ő boldoggá tette a napomat. Hoho, ez egy sügér. Ez egy csíkos sügér. Gyere csak ide. Milyen szépen pózol. Magyarországon csapósügér a hivatalos neve ennek a szép csíkos sügérnek. Ő már az 5. fajta hal, amit ezen a túrán sikerült megfognom, és nektek megmutatni. Amikor erre a túrára készültem, és az öltözékemet, a megfelelő ruházatot próbáltam meg összeállítani,
akkor a sok éves átlagnak megfelelően raktam termruhát, meleg csizmát, kesztyűt, téli sapkát, pulóvert, és beraktam 2 UV-álló pólót, meg kesztyűt, ezt ilyen aláöltözéknek gondoltam, de azt magam sem hittem, hogy ez a ruházat lép elő ezekre a napokon tulajdonképpen fő öltözékké, mert a pulóver az maximum reggel kell, és onnantól kezdve a nap folyamán a bőrünket védeni kell attól, hogy ne égjünk meg ebben a 25-26 Celsius fokos északi nyárban, így október elején döbbenetes. Ebben az időszakban normál esetben maximum 15 Celsius foknak kellene lenni, a víz hőmérséklete pedig egy ilyen 7 és 10 Celsius fok között kellene, hogy legyen, ezzel szemben 16-17 Celsius fokos. Mindenki értetlenül áll, hogy mi okozza mindezt, de hát az időjárásról lehet beszélni, lehet elemezni, meg lehet hozzá alkalmazkodni. Mi az utóbbit próbáljuk tenni, és ennek megfelelően halakat megtalálni, ami nem egyszerű, mint ahogy az elmúlt napok is azt bebizonyították. Itt egy újabb hal, egy szép süllő, közben egy hajó megy el mellettünk. Az időjárásról még egy gondolat, az a sziget, ahol a szálláshelyünk is van, ahol ez a horgászkemping található, ezt képzeljétek el, hogy 1 hét múlva bezár. Mindezt azért teszik, mert a sok éves átlagnak megfelelően október közepe felé már olyan hűvös van itt, hogy gyakran esik egyébként a hó, gyakran van kellemetlen hűvös időjárás, és ez egyszerűen lehetetlenné teszi a komfortos horgászatot, hiszen már jeget kell törni, illetve a gyűrűk közül kell kipattogtatni a jeget. El tudjátok ezt képzelni, hogy 2 hét múlva ilyen zord időjárás következzen be? Hát most jelen pillanatban nehéz ezt elképzelni, de bármi megtörténhet. Íme az újabb szép kis pöttyös lovag. Ho-ho-ho-ho, de fürge vagy. Még a féket is megszólaltatta. Bekeveredett egy csuka is a süllők közé. Ezért voltál te ilyen fürge. Egy fészekalomban süllő, sügér, csuka, mind megfér. Már csak a maszk hiányzik közületek. Ezen a helyen fél óra hossz alatt több kapásom volt, mint az elmúlt 5 napban összesen együttvéve. Igaz, a módszer is teljesen más, és a halak mérete is teljesen más, de legalább egy kicsit felpörgette ezt az amúgy unalmas napot. A csónakban ülő guide, Matt, nagyon felkészült és gyakorlott horgász. Ő gyakran indul egyébként mászkifogó versenyeken is. Ez meg is látszódik egyébként a felszerelésén, a csalis dobozain, az abban rejlő kincsekben. De a legérdekesebb mindebből talán az az eszköz, az a horgászbot és órsó, amit használok. Én még soha nem horgáztam ezzel a Saint Croix nevű horgászbottal, amely 1948 óta gyárt horgászbotokat, közel 80 éve, és mind a mai napig meg tud újulni, és komoly piaccal és vevőbázissal rendelkező, magas minőségű, speciális, igényes horgászbotok kiszolgálója, amerikai brand, amerikai márka egyébként. Az a bot, amivel horgászom, relatíve könnyű a hossza ellenére, hossza 2,70 cm hosszúságú, és nagyon merev, kemény a bot. Mondhatnám azt is, hogy indokolatlanul kemény, hiszen azért nem fogunk óriási méretű halakat. Jó, persze a nagyra megnövő 1 méter feletti maszkik azért azok már keményen küzdenek, igazi harcos halak, de mindezek ellenére gyakorta érzem azt, hogy ágyúval lövünk verébre, tehát miért kell ilyen baromi kemény bot, miért kell ilyen vastag zsinór, miért kell ilyen erős orsó, miért kell ilyen túlméretezett eszköz mindenből.
A válasz nagyon egyszerű. A halak döntő többsége, amely végül horogra kerül, az nem a műcsali bevontatása közben, hanem a csónak előtt, ez a figure 8, magyarra fordítva a 8-as figura formázása közben akad horogra, és ahhoz nem használhatunk tulajdonképpen ettől rövidebb és gyengébb karakterű horgászbotot, mert a vízbe bele nyomva ezt a 8-as számot rajzolgatva a horgászbottal egyszerűen a vékonyabb bot elgörbülne. Illetve meg kell lenni a botnak ennek a minimálisan 270 cm-es hosszának ahhoz, hogy kellő mélyen le tudjam nyomni a csalit, és addig tudjam ezt a csali felkínálási módot, ezt a különleges csali prezentációt csinálni, amíg végül a csukát, amely a csónak alatt vagy mellettünk nézeget a csalit, végül horogra tudjuk csalni. A horgászbot után megmutatom az orsót is, amivel horgászom. Ez egy Daiwa Lexa WN 4000 HSL /P típus jelzésű orsó, az áttétele 7:1-hez. Míg a másik orsó az egy Shimano Tranx névre hallgató 401 HG típus jelzésű orsó. Ennek az áttétele kicsit magasabb, 7,6:1-hez. Ezek a kemény botok, ezekkel a viszonylag nagyméretű orsókkal azért kellő súlyt képeznek, és egy idő után úgy érzi az ember, hogy leszakad a keze. Ebben az a revolver nyél valamelyest segíti a fogást, valamivel kapaszkodni, de egyébként gyorsan hozzá lehet szokni, tehát ha az embernek van egy alapképzettsége, tud dobni, tud horgászni, akkor gyorsan meg tudja tanulni ezeknek az eszközöknek is a kezelését. Persze eleinte volt, hogy gubancot dobtam, túlpörgettem, de utána megfelelő beállításokkal ez gyorsan kiküszöbölhető, és ami egyértelműen a multis orsók mellett szól, az a rendkívüli gyorsaság. És emellett sokkal pontosabban, precízebben lehet dobni, nagyon gyorsan lehet kontrollálni, nem kell a másik kezem ahhoz, hogy az ósnak a dobperemét, a hagyományos ósokról beszélek, lefogjam, hisz itt a hüvelykujjammal tudom fékezni a zsinórnak a futását, és nagyon gyorsan tudok reagálni arra, hogy ne dobjam ki a kövek közé a műcsalit, és meg tudjam azt kellő időben fékezni. Az orsó dobjára egy minimum 30-as vastag fonott főzsinór került, amely végül a gyűrűkön áthaladva eljut a szerelék utolsó 30 cm-ig. Látható egy nagyméretű csapágyas forgó, és ebbe van belerögzítve egy minimum 120-as fluorokarbon harapásálló monofil zsinór, amely egyben kőálló is, nem csak harapásálló. Ennek az előkének a végébe pedig egy nagyméretű karabiner van belecsatlakoztatva, ezt kikapcsolva lehet a különféle műcsalikat tetszés szerint váltogatni. Van, amikor az ember megérzi, hogy figyelik. Ráadásul ez még kapással is párosul. Ezt nem hiszem el. És elment. Nagyon nehezen tudom most az érzelmeimet kontrollálni, vagy vék alá rejteni, és nehezen találom a szavakat is, de ami tény, horgásztúrám 6. napján vagyok. Ez a 4. nap, hogy tulajdonképpen maszkit nem érintettem. Láttam néhány lekövetést, egyet, de közel sem annyit, mint az első nap. Úgy, amikor megérkeztem, amikor elkezdtem horgászni, talán a 20. dobásra olyan szerencsém volt, hogy fogtam egy maszkit. Majd aznap még további 6 vagy 7 akció volt, egyértelműen lekövette, vagy a villantót megtámadta, megakasztotta, majd lefordult. Hát mondom, mi ebben olyan nehéz? Hát ide nekem az oroszlánt, hogyha ennyi akció van, akkor előbb-utóbb ebből könnyű lesz majd gazdálkodni, és ezeket a vágyott halakat megfogni. Aha. Jött a következő nap, akkor talán értékelhető kapásom 2 volt, 1 sikerült abból megfogni, az sem volt túl nagy, és akkor a következő 4 nap, úgy amikor már belejöttem, amikor ráéreztem a felszerelés használatára, a műcsali vezetésére, tudom hova kell dobni, sejtem, hogy hol fog jönni a hal, akkor semmi. Értitek? Semmi. Nem véletlen mondják egyébként azt, hogy ez a maszki a 10 000 dobás hala. 10 000 dobás hala. Mi van?
10 000 kell dobni ahhoz, hogy legyen egy kapásod. Most már beláttam, hogy ez nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon nem egyszerű. Nagyon nem egyszerű. És akkor végre bekövetkezik a kapás, majd kiveszem a botot a kezemből, itt a csónak előtt küzd, és hogy kimondom, hogy nem hiszem, hogy végre kapás van, abban a pillanatban megkönnyebbül és elmegy. Hát van ilyen? Hát van, mert nincs itt a hal. Dobod az ezrediket, egyszerűen végre jön az egy vágyott kapás. Nagyon nehéz 100%-osan csinálni mindent. A túra utolsó 4 horgásznapja eltelt úgy, hogy egyetlen egy értékelhető maszkit nem tudtunk fogni. Nem volt mit a kamerának megmutatni. Tudtuk, hogy ez a 10 000 dobás hala, de valahogy nekünk úgy alakult, hogy hamar megfogtuk, majd a tó behajtotta Gáboron a 10 000 kapás nélküli dobást. Ezért Gábor úgy döntött, hogy a reptérre csak az utolsó pillanatban megyünk. Big one? Normal pike. Oh, musky. Musky. Yeah. Oké. Csak fogtunk még egyet. He must have hit hard, all of a sudden he's standing up. Istenem, de boldog vagyok. Did he hit hard? Yeah. Thank you very much. All right, size. Szép csíkos. Itt a farokúszó az érdekes, ugyan pirosas, de ez annyira nem látványos még. Az örömöm, a boldogságom leírhatatlan. Nagyon rég küzdöttem már ennyit egy halért, de lám, 19 alapot húzva is lehet nyerni, és itt van álmaim hala, itt van a legnagyobb musky, amit sikerült a Lake of the Woods tóból megfogni. Ez a horgásztúra eredendően 6 horgásznapra volt tervezve, és a mai nap az tulajdonképpen már a hazautazással kellene, hogy teljen, és hát talán egy maximum 2 óra múlva indulnunk kellene a repülőtérre, és eredendően úgy is volt, hogy biztonságosan oda tudjunk érni, ezért a mai napot azt már nem horgászattal kellett volna tölteni,
De megmondom őszintén, hogy nem vagyok az a könnyen feladom típus, és rettentően frusztrálta az, hogy az elmúlt 4 nap tulajdonképpen érdemi maszkifogás nélkül telt el, és egyeztettem vendéglátóimmal, hogy milyen lehetőség van még, tudok-e még a mai nap folyamán horgászni, és szerencsére az első 3 napban segítségemre lévő guide, aki a háttérben is látható, a mai nap még ráért, így a segítségével újfent vízre tudtam szállni. Nagyon aktívan horgáztunk, minden műcsalit bevetettünk, mint láttátok, ez a csuka is, ez a maszki is, helyesbitek, wobblerre érkezett, és egy olyan területen, ahol maximum 1,5 méter volt a víz mélysége, és javasolta, hogy itt nem aktívan pergetve, nem aktívan mozgatva próbáljuk meg a csalit felkínálni, hanem trollingozva. Tudom, ez nem egy aktív módszer, hanem ugye a műcsalit a csónak mögé kiengedve egy olyan 15-20 méterre, kézben tartott bottal szépen lassan haladtunk egy olyan területen, ahol éreztem kétszer is, hogy köveken ugrándozik át a wobbler, majd a következő pillanatban bum! Lekijött a kezemből a botot, és annak ez lett az eredménye, a túrám eddigi legnagyobb maszkia. Hihetetlen boldog vagyok, mert csak sikerült megfogni. Szerencsére még időben megérkeztünk a repülőtérre, bár már nincs sok hátra a repülőgépünk indulásáig. Hosszú fárasztó út vár ránk, 3 repülőjárattal jutunk el végül Budapestre, majdnem egy teljes nap megy el az utazással, de a lényeg, a túra és mindaz, amiért Kanadába utaztam, teljesült. Menet közben is elmondtam, hogy rendkívül nehéz, nagyon fárasztó és nagyon melós horgászat volt, de hát ugye mindig a végeredményt jegyzik. Fogtam végül 3 szép maszkit, fogtam több különböző méretű csukát, ezek közül az egyik az igazán kapitális méretű volt, fogtam kis szájú sügeret, fogtam csapósügeret, és fogtam a helyi süllőből, tehát összesen 5 különböző fajta halat tudtam ebben a filmben megmutatni. Mindeközben sikerült megismertetni és bemutatni azt a természeti csodát, ami körbevett minket. Kanada vad folyói, hatalmas, vadregényes tavai, az itt élő emberek kedvessége és segítőkészsége mindig is különleges helyet foglalt el a szívemben. Ez most tovább erősödött. Köszönök mindent, Kanada, és alig várom, hogy újra visszatérhessek ide. Csuka vagy maszki? A 10 000 dobás hala. Narrátor Epres Attila. Fényképezte és rendezte Takács Péter. Producer Döme Gábor. Utazásunkat ezúttal is az Adventure Fishing utazási iroda szervezte. Köszönet érte Pálfai Gábor.